gyorsasággal aktafedő 3 méter magasra dobta fel a hátulját a motornak, gyerekek. Az aktafedő az nem jó helyen van, de nem tudjuk átépíteni a pályát, sajnos. Na se baj. Jobbágyi Peti, hölgyeim és rögtön az elején egy jó kis dinamikus résszel kezd, és már is egy 90 fokos első kéréken indulást láthatunk tőle. Sőt, lábnyomvétel nélkül szinttel is a motor oldalára kiállva. Az első hiba, de ezt észre sem vettük. A Süli meg különösen nem. Igen, Jobbágyi Peti gyönyörűen csinálja, gyerekek, egy etézével nyomatta annak idején, de már elmondtam nektek, gyönyörűen csinálta. Tessék oda nézni, tankon állás, majd hogy nem. De szép volt! Gyönyörű mérlegállás, gyerekek. Megáll a motor! Meg az eszem, gyerekek, hihetetlen! Jaj, egy-két ilyen szóróanyag azért az benehezíti még a versenyzők dolgát, de hát profikról van szó. Nagy tapsot, gyerekek! Egy tripla Resur Rydberger helyett egy előre szaltó. Jobbágyi Petitől. No gyerekek, eddig szerintem hozza a Darko Prokin témát, de hát én nem vagyok zsűri, szerencsére nincs abban a nehéz helyzetben a állapotom, hogy mondjuk ezt el kéne kezdeni pontozni, mert az jó, de szép volt, gyerek. Látta? 8-asból kivette egy csípő mozdulattal és átpattintotta, hogy a kormány az átment a másik oldalra, és ezáltal már is a 8-asnak az alsó karikáját is meg tudta csinálni. Jobbra-balra! Na ez a mutatvány úgy hívják, hogy jobbra-balra. Szép volt. Nem volt rossz, ám bár veszélyes. Jobbágyi Peti második hibázását láttuk, de se baj, nem ezt számoljuk. Jaj! Gyönyörű, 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 figyelj oda! Visszapróbált ugrani ugye a motorra, miközben az a hátsó fék meghúzásával indult visszafelé. Mugen Race, gyerekek, ne fegyetek el, kim van az Ardennes, kim van a Mugen Race, gyerekek. A Superzone motoros boltban és motoros kiegészítők közül mindent megvásárolhattok, a Mugen Race kabátok pedig világmárkák most már, hiszen egyébként pedig egy magyar fejlesztés, úgyhogy hoppá, gyönyörű, onnan vissza kéne menni, igen, vagy pedig a tankra ülve, gyönyörű, nagyon nehéz, gyerekek, mondom, az akrobatikai elemeket felvonultató mutatványokat láthatjuk. Jobbágyi Peti után pedig ne felejtjük el, hogy jön Nér Gabi. Gyönyörű, első keréken gurulás, figyelj oda. Láthatunk délelőtt a kötelező gyakorlatokban a stopit. Láthatjuk most is, nagyon szépen csináljuk Jobbágyi Peti. Gyönyörű, vissza a tankra, oda lecsúszott egy picit. Nem baj. Gyönyörű, körbe-körbe, figyelj oda. Ide gyönyörű, nagyon nehéz, gyerekek, gondoljatok bele, 170 kg, egyetlen egy rossz, csak egy nagyon pici új mozdulattal a motornak a súlypontja áttevődik a másik oldalra, onnan nem könnyű visszahozni a géphez. Mondhatnám azt is, hogy szinte lehetetlen. Jobbágyi Peti nagyon szépen balanszírozik a géppel. Na? Jajjaj, na erről beszéltem, hogy én ezt nem értem, hogy lehet megcsinálni, gyerekek. Negatívba történő motorolás, ugye teljesen más irányba döntöd, mint amilyen oldalán kinülsz a gépnek, ez nagyon nehéz. Gyönyörű. Időben hogy állunk, gyerekek? 4 perc telt el, 4,5 perc. Úgyhogy a Jobbágyi Petinek még van durván egy 1,5 perce, nagyon szép. Egy első keréken gurulás, na erről beszéltem, 180 fokok, abból azonnal kivenni a motornak az elejét, nagyon szép. Azonnal kihúzni a motornak az elejét abból a helyzetből, nem könnyű, ám bár nehéz. Gyönyörűen csinálja, figyelj, már ő is a sikaflexen van, nagyon szépen tartja a lábat, és hát egy a 8 másodperc környékén ott voltunk a hátsó keréken. Szeretett volna tovább menni szerintem a Jobbágyi Peti, de visszament a gép, és akkor most jön a spanyol Toreador. Igen, hoppá! Érjük, gyerekek! Baláskát nálad a kard! Mert az állatvédők nevében mondom, igen, az állatvédők nevében mondom, hogy jaj, nem szeretünk mi kaviadat nézni, de Jobbágyi Peti nagyon szépen kergeti. Nagyon szépen kergeti Balla Balázsnak a kabátját, mugerészes kabátját, Balla Balázs, de szép, drift, gyerekek! És megremeg a beton, vagy a viakoló mindenhol. Néhány perc, vagy néhány másodpercet már csak hátra. Balázsnak. Júj, gyönyörű.
Késsere volt, nem tudom, figyeltétek, keresztben nyúlt át a versenyző. Nagyon nehéz, ugye, a bal és a jobb agyféltekről már beszéltem, nem fogok többet beszélni. Nagyon nehéz keresztben, tehát kézzel elkezdeni, illetve nyomatni a motort, nem egy könnyű dolog. Na akkor, a barátok egymás között, barátaim. Balázs mosolyog, vigyorog, mint a vadalma. Jobbágyi Peti pedig páros gyakorlat, hölgyeim és uraim, egy tapsal ismerjük el ezt az úri embert, Jobbágyi Peti, a balansz pedig Balla Balázs. Csak úgy csapja kifelé a hátulját a Jobbágyi Peti. Jön majd, Dér Gabi készül. Fél perc. A füstöt, gyerekek, jó felé visz. Ój, ne legyezzétek az orrotok, tehát szippantsatok vele, gyerekek, jó illat. Ez aztán az orrodat is tisztítsa. Ahogy szoktam, Jobbágyi Peti, hölgyeim és uraim, ebben a pillanatban a zászló lengetés jelzi Jobbágyi Petinek